Írjátok le, hogy a másiknak hány kapcsolata volt eddig. Hülye vagy. Hogy nyalisztok egymásnak? Csináltatok-e valaha valami illegálisat? 3, 2 és... Júj! Nem, mi? Mit írt? Üdvözöllek benneteket, testvéreim! Én Tóth Benedek vagyok, és itt vagyok a barátaimmal! Meg van egy gyerek, aki nagyon hasonlít rám, az is itt van. Jobb képűbb. Igen, szőkébb. És ebben a videóban barátságtesztet fogunk elvégezni mindenkin. Így visszatekintünk a múlt... Bocsi, anya. Hát, ezt a baj Bocsi, nem anya, hiszem el. forgatok. Éppen forgatáson vagyok. Igen, összeszedtem, igen. Hogyha visszatekintünk a múltba, akkor mindannyiunknak a múltjában benne vagyunk, egymásnak, mindannyian ismerjük egymást körülbelül ennyi? Várjál? 2008-ban voltunk Ezt se elsősök. tudod, bazd meg. 16 éve? Várj, már 2 évvel ezelőtt is 16 volt, nem? 16 éve ismerjük egymást. Ezt fogjuk nektek most bemutatni, hogy mennyire is ismerjük egymást igazán. Balázs készült fel, ugyanis ő volt az FBI ügynök. Mindenkinek a Facebook oldalát végignéztem, összegyűjtöttem az információkat, és Bedének osztálytársai voltatok, ezért nekem is muszáj volt megismernem benneteket. Azért örülök, hogy így alakult. Tehát 2 térfél van, mind a 2 oldalra majd össze-vissza randoman fogunk ülni, és egy fal választja el a 2 barátot. Barátságteszt kezdődjön! Akkor az első kérdés jöhet. Melyik volt az első közös videónk, amiben Taki is szerepelt, meg mi is szerepeltünk? Ezt már nem azért, de ezt lehet még én is tudom. Szerintem én tudom, Te még akkor nem hogy... is éltél, nem? Ezt remélem tudja, hogy én vagyok a rangidős amúgy. Ja, akkor te már ott álltál mellettünk szakállal, nem? Amikor én még ekkora voltam. Már Milánnak akkor is szőrös volt a fasz. Leírtátok? Le. Még nem, várj. Ó, persze már Taki, akkor 10, 9, 8. Melyik volt? Hát azt remélem tudod, hogy Takinak a táblája az olyan fehér még mindig, mint a segged. Te honnan tudsz erről, Milán? Szinten látom sajnos. 3, 2, 1. Taki azt írt, hogy trickshot. De ő mit írt? BNB Channel Q&A. Tényleg az azt írtad volt! ide felülről először, hogy kérdezz felelek. Nem hiszem, hogy te töröltem. Ajaj. Írjátok le egymás kedvenc előadóját. Taki nagyon könnyű amúgy. Mi? Nem Hülye tudod vagy. Takiét? Mi? Ilyen kérdések lesznek? Mi? Milán! Taki, te ezt most tudod? Nem, fogalm, all time favorite, vagy valami... Úgy tényleg? Ja, hogy Taki már megmutatta? De még nem mutasd meg, Jó, hát csak nektek mutattam, meg mondom, ez csak poénból, érted? Nem fogok sugni. Sugni akartam, mert nem fogok én hülyét csinálni magamból. De én nem tudom. Hát a szomorú benne amúgy. Pede, ne viccelj már! De tudom! Na. Hogy ne tudnám. 3, 2, 1. Bede azt írta, hogy Filó. Az jó. Taki meg azt írt neked, hogy SP. Amúgy real. Ott a baráti kötelék érződik. De amúgy ez neked is real lett volna, a SP-t írok, Taki. Fúrra egyébként. Írd le, mi áll Bedének a fejébe, mutasd. Semmi. Pont. Írjátok le egymásnak a kedvenc kajáját. Tudtam, annyira tudtam, hogy Kaja fog jönni. Fú. Takikám, te mi ízlelgetted a levegőt? Próbálom elképzelni. Megvan. Taki, meg vagy? Taki szerintem listát kell, hogy írjon. Akkor lesz igaz. 3, 2... De egyet nem mondtam, 1, jó, most már mutathatod. Szerinted? Azt szerintem az nem rossz, de szerintem nem az lesz. Az meg... Miért kell ezt zárójelbe aláírni? A ramen, az meg smash burger. Amúgy tényleg. A főleves, mint az ramen amúgy. Erre Igen, gondoltam. neked a smash burger? Amúgy ja, az csipa. Én Takinak a izét De írtam amúgy- volna. Hogy nyalisztok egymásnak? Ez Nem, már amúgy a ramen égőt, azt- le kell írnatok egymásnak. Azt a 4 dolgot, ami egy tökéletes napba tartozik bele. Igen? Fú. Taki odaírja mind a 4-hez, evés. Legalább 3 pontban azt kell írni. Az igen, hát 3 étkezés azért, Igen, na, legyen már meg, nem? Igen. Na erre kíváncsi leszek mondjuk. Ja, első pont, én nem vagyok ott. Te? Aha. Nem, néha azért jó, hogy ott vagy. Ja. Na hát én nem voltam túl kreatív Oké. egyébként, Én se, ne bevallom. aggódj. 3, 2, 1.
Ez jó, nem? Nem már, mondjátok már, mit írt. Van benne azonos amúgyja. Taki elsőnek gang, Igen. ital, brutális kajálás, medence. Mennyire igaz? Reggeli hell, smashy ebéd, harmadik pont. Negyedik, gang ivás. Szerintem real. Most jó, nem Taki? Kérek egy pacsit. De az a medence az jó. Azt miért nem írtam be, hogy jacuzzi amúgy? Milyen pizsamája volt Takinak gyerekkorában? 3, 2, 1. Pókemberes, mint a kettő! A következő, Aj Balázs, mit csinálsz már? a következő meg fordítva lesz. Ó, meg. Mi volt mindig a szett, amikor együtt voltunk és bandáztunk gyerekkorunkban? 3, 2, 1. Boxer! Nem lezitláb, miért? Nem hagytál időt utána. Most pedig le kéne írnotok, hogy Ez végig ilyen interaktív lesz. a kapbe. Írjátok le kettőtök közül, hogy ki volt a jó fiú mindig. Ki volt tetsző. De nem mutasd még. Ez kurva könnyű. Most, hogyha abból indulunk ki, hogy mindenkinek a szülei kicittak, Az Milán volt. 3, 2, és... Ő azt írta, én, te meg egy nyílot arra. Balázs a rossz gyereket úgy értette, hogy volt, mikor 3-as kaptam. Írjátok le mind a ketten, Takinak mi volt általános iskolában a beceneve. ja, Ezt. pingpong. Mármint, hogy ott közben lett kitalálva. Pingpong közben! A pingpong közben lett mindenkinek a beceneve kitalálva, mert állandóan pingpongoztunk. Írjál le valamit, Taki, hogyha azt írod, hogy Benni, én megverlek. Én 3, írtam amúgy. 2, 1. Na. Taki. Taco! Azt tesó! Bazd meg. Hát de ezt hogy nem lehet tudni? Akkor még egy utolsó kérdés. Bedérek a becenevét. Na, hát ezt mindenki tudja. Amúgy volt 2 is. Kettő. Mi? Kettő. Ja, persze. Hát az egyik alsóban, a másik felsőben. Igen. Tényleg? Igen. Meg vagytok? Aha. 3, 2, és... Az. És csak, Minden jó. csak fordítva írtátok le. Taki úgy írta, hogy kicsiberi Csoki, te meg, hogy Csoki kicsiberi. Taka, nem áll! Bali, ez neked lesz nagyobb feladat. Írjátok le, hogy a másiknak hány kapcsolata volt eddig. Hülye vagy. Na gyerünk. Taki. Hagy számoljak. Te tudod a választ? Amúgy. Erre vagyok kíváncsi. 3, 2, 1. Szerintem nem Balázs. Mennyit írt? Ötöt. 5-öt. Annyi. Tényleg? Én annyit számoltam. Én 4-et számoltam. És nekem hogy jött ki 6? Hát a situationship-et nem számoljuk bele. Ja, Igen, nem? azt Akkor jó. Na várjál, hogyha nincsen situationship, akkor nekem mennyi? -3. Mennyit írtál? Egy felet. kettőt. Kérdezd meg, mi a kedvenc színünk? Mi? Mi? Én amúgy rendesen ettől a kérdéstől féltem a legjobban. Komolyan mondod? Írjatok le egymásról tökéletes tavaszi outfitet. Egymásét. Hallod Balázs, a következő körbe Takit már ide ültetem, már szegénynek folyik ki az agyaba. Meg Kb. köcsög tótokról kell bazzeg folyamat írja. Helyzetekben. Nem sok, amúgy. Gondolkozok már, hogy mi legyen este. Ebből ma blik lesz. Hát? Nem tudom, hogy ez mennyire Jöhet. valid. De tudtam. Az hülye Az geci. nagyon jó. Aj, de jó. Balázs, mit csinálsz? Az komoly, az katasztrófa. Elmagyarázom. Napszemüveg, nyaklánc, Igen. bőrkabát, fehér póló, szakadt nadrág, ami Loose fit. loose fit, az. Amúgy az is jó nagyon. És ott egy óra is rajta. Óra is Óra rajta. Aha. Nem tudom mennyire látszik, a hüvelykujját is megrajzoltam. Hát ez zseni. Mit játszottunk mindig? Klebik, te, meg én, amikor megérkeztünk általában hozzátok, de nem videójátékot. Kb. Ilyen 14 évesen. Kettőt is lehet írni? Hát lehet, amúgy akármennyit. Tudod, akkor még nem járkáltunk a parkba, meg cigizni titokban, meg ilyenek, akkor még más volt a lényeg. Fura, remélem egyik anyuka se fogja megnézni ezt a videót. 3, 2, 1, mehet. Á, ez az! Mindkettő jó. Azért írtam oda, hogy pig, mert mi nem tudtunk végigjátszani egy horszot. Igen. Egy kosárlabdába, ezzel kitaláltuk, hogy pig. Ja. Bedobnám első körbe a legjobb kérdést. Erre kíváncsi vagyok. Oké.
Milán honnan veszi az okniait? Jó, a Milán neked könnyű, hát bassz meg ott ránézel az oknid, az ott van. Megvan? Biztos? Oké, Pere meg vagy? Meg. 3, 2, 1 helyről tortai. Honnan tortai? Elmondjuk a sztorit? Vagy mi legyen? Hát csak el kéne. Feküdtem a földön, Röhögtél nagyon. röhögtem, mint a szar. De már síró görcsizé kerülget, meg minden. Tordai megszólal, meg nyilván látta az oknyút, és mondja, Milán, egy helyről veszük az okninkat. Ránézzük, az Így a ugyanolyan. semmiből. A semmiből. 2 választ szeretnék erre kérni. Egy igen-nemet és egy helyszínt. Kevertétek-e egymás bajba? És csak egyet érjünk? Kíváncsi vagyok, hogy mit fognak írni. Hát Ugyanazt. egyértelmű. 3, 2 és... Egy per egy ugyanaz. Hú, ez gyerekek, jó ez a volt. videó nagyon bizalmas, úgyhogy nem mondjátok el senkinek. Igen. Na fiúkák, csináltatok-e valaha valami illegálisat? Takikám, most ez valami értelmes kérdést rakjál már fel. Persze, hogy igen. Csak igen vagy nem. Meg. Betöltötted a 18-at, ugye akkor aznap nem adják ki a cigit, de te már aznap megvetted. Ja, igen, ilyen is volt, az is kemény volt. Írjátok le, igen nemmel, hogy szerintetek a másik tud-e táncolni. Ez most tényleg? For real? Szóval én most Milánról írjam, mert igennel vagy nem, hogy tud-e táncolni. Jól táncol-e vagy nem? Mehet. 3, 2 és... Júj! Nem mi? Annál jobbat írt! Max bebasszol. Milán az tud táncolni pedig szerintem. Amúgy bebaszva tényleg amúgy tud. Mikor van a másiknak a névnapja? Tesó, ezt most nem teheted velem. Csak mondom, nem csak vele baszolok, hanem velem is. Tényleg, most meg! Haladjunk tovább szerintem a következő kérdés. Utolsó kérdés. Ki a másik kedvenc focistája? Bum. Jaj, Lewandowski. Milán, írd már le, bal meg. Nem tudok, semmi nem jut eszembe. 3, 2 és... Mutasd. Dembele. Ő meg azt hitte, hogy Kimik. Az jó, az jó volt, tényleg elmondtad, ennyire ismerte barátodat, de most komolyan. Srácok, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, és köszönöm nektek is, hogy itt voltatok, Milán, Taki, Bali. Remekül éreztem magam, remélem ti is, hogyha szeretnétek még ilyen videót, iratkozzatok fel, lájkoljátok és kommenteljetek valami kultúráltat, legyetek olyan szívesek, jó? Meg. Sziasztok srácok, puszi! Hey.